Hello mindenki! Úgy döntöttünk Bubóval, hogy most mindenféle kacatot össze fogunk vásárolni. Kínai kaját, kínai apróságot, meg ilyen mindenféle hülyeséget. Még volt lehetőség. Úgyhogy most elmegyünk, és nézzünk egy-két dolgot, megvesszük, hazahozzuk, aztán itthon kipróbáljuk. Mi legyen az első? Kaja vagy játék? Kaja. Kaja. Megnézzük a kajákat. Elindultunk, vagyis hát már itt vagyunk, megnézzük a buli. Úgyhogy nézzük, hogy mi a pályatok. Állj! Mehetünk. Na, Bobo fut. Mehetünk? Oké. De közben egyébként itt mindig eltéredünk, mert itt annyira jó cuccok vannak, hogy... Jaj! Hát egy. Hátuk. Ez mi? Ebben valami... Nem tudom. Nem, ez nem kaja. Hát milyen? Bubble milk tea. Ezek ilyen... Ez ilyen vicces. Figyelj, ott még vannak, még szerintem meg itt is. Mi? Nyáron. Aha. Igen, a másik oldalon lesznek a kajcsik. Hát ilyet, igen. Olyat kéne, amit már egyből meg lehet enni, szerintem, de ezek ilyen tészták, meg ilyen... Meg olyat, ez sajtos például. Másik sor, de csak itt vannak ilyenek. Gyere! Én olyat nem eszek. Ez mondjuk jól néz ki, de ez csak nem erős. Jó, akkor ez, tuti. Oké. Gyere! Ilyesmi. Ups. Aha, olyat hozhatsz. Az jó. Hozzá még. 4-et hozzá. Hozzá 5-öt. És akkor egy nekem egy olyat. Oké. Jó. Ez már annyira nem. Jó. És érdekes, de ez már nem. Itt most annyi mindent nem is találtunk, szóval keresünk valami játékot. De szép. Jó. Ez jó. Nézd, ez a kirakós. Ez nem rossz, csak ez babáknak való. My gosh. Viccesek? Aha, lejössz egy lemon. Mától ilyen tortát fog mindenki kapni. Szerintem, úgyhogy köszönjük a figyelmet. Meg van kis kacsát. Szörnyű. Ez mi a szar? Ott vannak a jenők, nézd. Nézd, bogarak! Megnyomod egy kicsit a videót? Aha, megy.